Hát ugye a DJuice-tól kapok egy telefont és egy fizetős számlát, amit fizetnek helyettem. Az egyes gyermekfalvak jelölésével és segítségével kiválasztottuk a legtehetségesebb fiatalokat, összesen 4-et most ezúttal, akiknek adtunk telefont, előfizetést, ezt a DJuice fogja állni 1 évig, abban az esetben, hogyha jól tanulnak, és hogyha az átlaguk nem romlik. Én a legalacsonyabb átlag 3,5, de el akarom a 4-es 4,5-öt érni. Mert azért nehéz iskolába járok, de remélem sikerülni fog ez a 4-es 4,5-ös átlag. Elsőként Szűcs Csabát szeretném ide hívni. Szerintem nagyon jó, mert mindenkit akkor el tudok érni, a régi ismerősöket is fel tudom hozni, és a vitorlázással kapcsolatban is bárkivel tudok beszélni rendesen, úgyhogy szerintem ez tök jó ötlet. Mi ezt az egészet úgy csináltuk meg, hogy kifejezetten a magyar fiatalok igényére szabtuk a szolgáltatásainkat és mindent. Tehát ugye Schuster maradjon a kaptafánál, mi a távközléshez értünk, mi térerőt tudunk biztosítani, és ezzel tudunk támogatni másokat. Én is azt remélem, hogy jövőre még több kártyát fogunk tudni így kiosztani, sőt a gyermekfalvakat is fogjuk tudni így szponzorálni. 2 kis mancsaftunk átadna egy pici kis emléket Balázsnak, adjatok át, nyugodtan puszit is nyomhattok. Köszönjük szépen a DJuice-nak, hogy névadó szponzorunk is volt, és így már második alkalommal lesz.